Sziasztok! Újra itt vagyunk. Ma egy izgalmas témával jövünk, bemutatjuk nektek Brigit, aki mivel is foglalkozik. Táskákat csinál, képzeljétek, táska ötletei vannak, de bemutatjuk, hogy készíti, és mi is volt leginkább a legnagyobb álma. Pontosan, úgyhogy jövünk a részletekkel. Brigi, mondd meg, mi volt a te nagy álmod? Hát, az én nagy álmom az nem így indult egyébként. Tehát, igen? hogy nem gondoltam volna, hogy táskákat fogok tervezni, csak aztán úgy hozta az élet, hogy lett 2 kisgyerekem, és az elsőnél gondoltam úgy, hogy nincs olyan táska, ami nekem megfelelő lenne. Úgyhogy így adta magát az ötlet, hogy kezdjek el akkor olyat csinálni, ami egyáltalán méretileg jó, meg nekem tetszik, és akkor így jött maga az ötlet. Tehát most a gyerekek miatt lett egy táska ötleted? Táska tervezési ötleted? Gyakorlatilag igen. Tehát addig is szerettem kreatívkodni, de táskát nem vartam, meg nem készítettem. Csak aztán úgy jött az ötlet, hogy most akkor kell valami, ami más, és olyan, amilyet én szeretnék, és akkor innen indult az egész ötlet. Tehát mi a márkának a neve? A márkának a neve az a Husev, és ez onnan jött, hogy engem a család Hugónak szólít otthon. Senki nem hív Briginek egyébként. És akkor hát így végül is a Hugo és a Sewing lett összepasszítva, de én jobban szeretem, hogy a Husevnek van szólítva, úgyhogy innen jött egyébként a márka. Az ötlet pedig onnan adódott, hogy milyen irányba induljak el, hogy olyan táska kellett, ami leginkább egy kismamának praktikus, azaz, hogy lehessen tölteni, és hogyha meg elindulunk reggel néhány cuccal, akkor meg ne az legyen, hogy egy kézbőröndöt viszünk magunkkal. Úgyhogy innen indult az alapötlet. Hogy jönnek ezek a tervek, hogy vagy az alapanyagoknak a színei, a válogatás, meg álmodod ezt valamelyik este, vagy a gyerekre ránézel, most rózsaszín lesz? Hát, ha a gyerekre ránéznék, akkor nem így néz neki egyébként, mert akkor leginkább csak dinó minta lenne a táskákon. Az se rossz? Őszintén, szóval nem, próbálom követni nagyjából a trendeket, de illetve az évszakokat, de leginkább nyilván az anyagok minősége a fontos, illetve különböző típusokhoz próbálok alkotni, tehát van, aki szereti a letisztult formákat, akkor nyilván egyszínűeket válogatok össze. Van, aki szereti a vidámabbakat, legyen világos, akkor inkább olyanokat most próbálok nyilván a tavaszra is koncentrálni, ezért világosabb színeket is belevinni, de azért még itt is visszajönnek a téli színek még mindig, mert van, aki azt jobban kedveli. De egyébként az én táskáim leginkább így a vevőkre van bízva, mivel ők válogatják össze többségében. Például ez egy Lourdes modell, ezt nagyon szeretik, mert párnázott a vámpántja, tehát hogy még többet elbír, és lehet éppen ezért nem fogja nyomni a vállunkat. És ezért méretéből adódóan ez egy elég nagy, tehát ezt mondtam, hogy ezt lehet tömni. Ezt nagyon lehet tömni. Figyelj! Brigi, ez óriási. Igen. Igen, úgy szokott lenni, hogy a karom így belefér, így van. Hát igen, akár egy kisebb gyerek is belefér. Pont azért, mert rengeteg, az a tapasztalat, hogy rengeteg holmia van egy kismamának. De már nem csak kismamák viszik, hanem suliba is szeretettel. Ez akkor egy divatos, trendi, fiatal iskolatáska is lehet akár? Akár így van, mert annak is előszeretettel viszik, főleg a főiskolába, akik járnak, vagy akik most kezdtek el dolgozni, és akár csak egy laptopot, egy vizes üveget, könyvet, bármit bele. Túrázás az bármire. Az a kérdés, hogy belül ez vízhatlan? Így van. Tehát úgy tervezted meg, hogyha bármi kiömlik a kismamáknak, ki tudják egy az egyben mosni, vagy kifordítják, ki tudják törölni? Inkább úgy, mert ezeket a táskákat a műbőr részletek miatt nem igazán ajánlott mosógépbe rakni, de mivel víztaszító az anyag, így nem fog átütni, tehát a mindegyiknek a belseje ebből a víztaszító anyagból készül, illetve műbőr, bútortextil vagy kordura, tehát ezeknek a kombinációjából, és akkor még ki is vannak egy víztaszító anyaggal bérelve, pont azért, hogy legyen tartása is, de ugyanakkor kívülről is, hogyha bármiféle hatás éri, akkor ne ázzon be a benne lévő. Épp akartam kérdezni, hogy azért, ha neked is 2 gyermeked van, azért koszolódik, csak is lesz. Hogy tisztítod ezt? Simán berakod egy mosógépbe, vagy csak átlögyinted, vagy nem kell tisztítani, öntisztító? Hát azért nem. Egy langyos mosószeres vízzel nyugodtan lehet, vagy hogyha például pont ez egy bútorkárpit, akár egy bútor tisztítóval, bármivel át lehet takarítani. A műbőrészeket pedig egy nedves rongyal át lehet törölni, és akkor ennyi. Én arra vagyok kíváncsi, hogy mennyi időt töltesz egy nap ezzel a
tevékenységet, de ez a hobbi is szerelem? Hát én ezt inkább már ilyen szerelemnek és ilyen elvakult szerelemnek nevezném, mert ha tehetném, akkor persze mindig itt lennék, de azért nyilván első a család, tehát e között próbálok így most lavírozni. De ez változó, azt mondom. Van, hogy éjjel is bejövök dolgozni, van, hogy egy nap kimarad, attól függ, hogy mennyi, hogy vannak a megrendelések, de szerencsére vannak, tehát így gőzerővel inkább így mondanám. Tehát akkor család, szerelem, munka, meg van minden egyben. Igen, azt mondanám. És hogyha azt mondanám, hogy üzenj el az anyukáknak, hogy merjenek vállalkozni, merjenek kreatívan gondolkozni, vállalkozni, akkor mit mondanál, hogy könnyű, nehéz belefogni, vagy... Az elején biztos, hogy nehéz, mert azért aki vállalkozik, az tudja, hogy mi mindennel jár, de hogyha van az embernek egy jó ötlete, kitartása, kreativitása, én azt mondom, hogy vágjon bele, mert megéri. Én most felpróbáltam táskát, nagyon kényelmes és praktikus. Zsige, ezt hogy kell beállítani? Mert szerintem ezért nagy rám. Így van. Hát el lehet állítani persze, mindenhol vannak rajta ilyen állítási lehetőségek, pont azért, hogy a kívánt magasságra be tudjuk állítani. Húha, ez nagyon szuper. És akkor ezáltal kényelmesebb lesz az egész, a tartása és minden. És jól felfekszik a hátadra is. Azt szeretném kipróbálni, pakoljuk tele mindenfajta holmival. Ásványvízzel. Mi az, ami belefér? Mit tudunk cipelni benne? Nézzétek meg. Bri, egy kérdésem van. Mi van ebbe a táskába? Rezek, telefont érzek. Súlya van. A félélet. A félélet. Mutasd meg nekünk, hogy mit szoktál beletenni, vagy mi az, amit egyszerűen elbír ez a táska. Hát akkor vegyük sorba. Egy víz, egy narancsba, az elemózsia, egy vastag könyv, egy notesz, még egy, Jézus! Köszönjük, Bri, hogy itt voltál velünk, és bemutattuk a táskákat. Ti nézzetek minket továbbra is, köszönjük, hogy lájkoltok minket. Következő alkalom is valami izgalmas témával jövünk. Iratkozzatok fel csatornánkra, és nézzetek minket. Sziasztok! Sziasztok!